Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, és ahogy szoktam volt mondani, a mai nap is érezzétek otthon magatokat nálunk, csücsüljetek le a kis sámlira, mellénk, és nézzétek végig ezt a kis apróságot, egy nagyon kellemes édesség, vaníliás mazsolás csiga, nyilván aki nem szereti a mazsolát, ki is lehet hagyni belőle. Mondom nektek és mutatom az alapanyagokat, ugye lesz olyan alapanyag, ami kétszer is szerepel, na de hiszen készítünk egy keltésztát, és készítünk egy nagyon finom vaníliás mártást, pontosabban egy vaníliás pudingot, és ugye ezt a pudingot úgy fogom elkészíteni, hogy zacskós vagy bármilyen pudingpor nélkül, hiszen egy kis keményítővel és pár alapanyag hozzáadásával egy csodálatos pudingot lehet alkotni. Kezdjük is az alapanyagoknál, nézzük mondjuk erről az oldalról. Láthattok lisztet, sót, cukrot, vajat, tejet, pici vaníliás cukrot, élesztőt, tojásokat, citromot. Itt, amit láttok, egy kevés mazsola beáztatva, egy pici cukros és rumos lébe. Nyilván, aki nem szeretne rummal dolgozni, az ne tegye bele. Egy nagyon kellemes ízhatást ad a mazsolának, és ugye semmiféleképpen nem szárazon tesszük hozzá majd a pudinghoz, a krémhez, de azt is megmutatom nektek pontosan mikor. Ismételten egy pici cukkeró, keményítő, étkezési kukorica keményítő, és szintén tej. Hát ebből fog összeállni ez a csodálatos sütemény, amit el is kezdünk, és nem mással, mint a pudinggal, hiszen annak teljes mértékben ki kell hűlnie, hogy a tésztára rá tudjuk hordani. Indulhat a puding hadművelet, és meglátjátok milyen egyszerű. Nagyon sok esetben elmondom nektek, főleg amikor keményítővel dolgozunk, nagyon fontos ezt a szabályt betartani. Mindenféleképpen, ha épp nem teljes ételt készítünk, tehát nem tejjel húzzuk föl vízzel, de mindenféleképpen az hideg legyen, hiszen a keményítőt így lehet nagyon szépen, kellemesen elkeverni. Egyszerűen megfogom a megadott mennyiségű tejből, éppen elvettem ennyit, nincsen jelentősége, fölöntöm vele, itt a kis manipulátor, és nézzétek meg, pillanatok alatt egyszerűen el fogom keverni, és ez így teljes mértékben csomómentes lesz. Pár pillanat az egész, és így fog a későbbiekbe hozzá menni már a felmelegített tejhez. Ennyi volt az egész, ezt itt félre is teszem, és látjátok, ezt a wokot szándékosan ebbe csinálom, hiszen nagyon kellemesen el tudom majd dolgozni, ugye nincsen sarkos felüle, ebbe fogom egyszerűen megfőzni. Bekapcsolom a tűzhelyet, és olyan közepes fokozaton fogok dolgozni, tehát egy olyan legyen 4-es, 5-ös fokozat, hozzáöntjük a tejet, hozzá fogom adni a cukrot, vaníliás cukrot, de még nem a tojás sárgáját, az amikor egy nagyon picit meghűl ez a krém, akkor fog hozzákerülni. Körülbelül 4-5 perc alatt elérjük azt az állagot majd, hogy szépen elkezd gőzölődni ez a kis tejci, és utána megy hozzá a keményítő, azonnal itt vagyunk, és mutatjuk nektek. Egyébként a keményítőbe így néha még egy picit bele lehet keverni. Mint látjátok, gőzölődik a tej. Egyébként, hogyha valaki nem teflonos edény felületbe főzi a tejet, melegíti föl, annak érdemes hideg vízzel az épp aktuális edényt kiöblíteni, tudjátok, nem ég oda a tej. Na, tovább is léphetünk, érezzük a törődést, látjátok itt a keményítő, egyszerűen hozzá fogom borítani, és körülbelül ugyanezen a hőfokon, nem is kell följebb tenni, meglátjátok, egy 2-3 perc alatt egyszerűen be fog sűrűsödni, és már létrejön maga az alap vaníliás mártásunk, amihez majd a kellő időben hozzáteszem a mazsolát, és megszínezzük, elkrémesítjük egy kevés tojásoknak a sárgájával is. Ahogy látjátok, 3 perc alatt teljesen besűrűsödött, és elértük ezt a nagyon kellemes, sűrű mártás puding jelleget. Ugye azért mondom, hogy mártás és puding jelleg, hiszen amikor kihűl, akkor fogjuk ezt konkrétan megkapni. Hozzáborítom a mazsolkát, és körülbelül még egy 20-30 másodpercig így átkeverem. Lényegében, amikor már csak azt látjátok, hogy egy-két ilyen kis bugyborék jön föl, pöfög, röfög, a vanília mártásunk egyszerűen le lehet zárni, nagyon oda kell figyelni, ne égjen oda,
főleg ha nem teflonba csináljátok, nyilvánvaló, semmiféleképpen nagyon erős hőfokot nem javaslok. Na, úgy érzem, ennyi volt az egész, egyszerűen lezárjuk a tűzhelyet, körülbelül egy olyan 5-6 percig hagyjuk, néha belekeverünk, és akkor fogom csak hozzáadni a 2 darab tojásnak a sárgáját, picit megszínezi a nagyon kellemes kis krémünket, és egy kicsit el is lágyítja, el is fogja sejmesíteni. Le is húzom, odébb tesszük, és azonnal mutatom nektek. Mint látjátok, folyamatosan kevergetve egy kicsit hűtöm a krémet, és ebbe a helyzetbe hozzá is fogom potyogtatni a 2 darab tojásnak a sárgáját, és nézzétek meg, egy csodálatos színvilág, egy gyönyörű szép vanília pudingot kaptunk, pontosabban, mint említettem, még nem puding, amikor egy kicsit meghúz, kihűl, akkor egy tökéletes állag lesz. Félreteszem, és azonnal elkezdjük a tésztát készíteni. Néha érdemes belekavarni, semmiféleképpen ne bőrösödjön meg. Jöhet az élesztőnek a felfuttatása, ugye annyit teszek, nagyon sok receptben megmutattam, egy pici kis pohárba, bögrébe, kancsóba, köcsökbe, teljesen mindegy, beleteszitek az élesztőt, egy nagyon pici langyos tej, éppen hogy elfedje, nem kell több, teszek hozzá egy kis teáskanálnyi cukrot, ennyi az egész, összekeverem, és a tetejére fogok dobni épp egy nagyon pici minimális lisztet, letakarva, langyos, meleg helyre téve, mondjuk a tűzhely mellé, ugye ott csináltuk előbb a krémet, oda tesszük, és gyönyörű szépen pár perc alatt föl fog jönni, ennyi lisztet tettem rá, nézzétek meg, és hozom is a ruhámat, viszem a tűzhely közelébe, és hozom nektek a krémet, megmutatván, elkezd kihűlni, nézzétek meg, gyönyörű szép krémes az állaga, éppen hogy langyos, tehát pont amikor a tésztával már jó leszünk, akkor ez is teljes mértékben ki fog hűlni jéghidegre. Mint látjátok, gyönyörű szépen főjött az élesztő, még időben lekaptam róla a ruhát, vagy épp a szalvétát vegyétek le, hiszen akkor föltapadna, és ez a sok kis értékes alapanyag kárba veszne. Egyszerűen csináltam egy pici gödröt a lisztben, nézzétek meg, és menet közben egy darab citromnak a héját bele is reszeltem. Egyszerűen ezt az élesztőt bele fogom potyogtatni. Hoztam ide egy kanalat, ne legyünk hanyagak, vagy hanyagok. Belelapátolom a maradék pici élesztőt, hozzáteszem a 3 darab tojásnak a sárgáját, hozzáöntjük a maradék langyos tejet, így egy az egybe dolgozhatunk. Hozzá mehet a cukkeró, hozzátehetjük a pici langyos vajat, ez éppen egy kis maréknyi, ha így mondhatnám, és a sóból nézzétek meg, épp egy nagyon-nagyon picit teszek, de nem az élesztőre, hanem ide oldalra eldobom. Egyszerűen megfogjuk a gépet, elindítjuk, és egy gyönyörű szép tésztát dolgozunk ki, vagy pontosabban a gép kidolgozza helyettünk, mindjárt mutatjuk. Ebbe a pillanatban el is készültünk a tésztával, nézzétek meg, gyönyörű szépen az edénynek a faláról, az aljáról elvált, nincs más hátra, egyszer le fogom kotorni róla a tésztát, és már itt a nyújtótáblát mutatom is nektek, egy nagyon pici darásliszttel meghintettem, ez azt jelenti nálam, vagy sima darásliszt, tehát rétesliszt, vagy egy picit összekeverve a hagyományos liszttel, nagyon kényelmesen, nézzétek meg, tudunk majd rajta akár átgyúrni a tésztát, akár majd nyújtani. Nem fogok más tenni, egyszerűen kézzel pár pillanat alatt át fogom dolgozni a tésztát, hozok egy tiszta konyharuhát, letakarjuk, várunk egy 20-22 percet, 25 percet, teljesen mindegy, és utána jöhet a nyújtásművek, és természetesen a vanília pudingunk teljesen kihűlt, tudunk kényelmesen dolgozni. Ennyi volt az egész. Egy kicsi pofozgatás, kezit csókolom, konyharuha művek, letakarom, és nem sokára ismételten találkozunk a nyújtásnál. Nagyon szépen megkelt a tészta, pontosabban nem kelesztettem a duplájára, hiszen nem célom most, jöhet a nyújtás, ugye miután majd föl lesz vágva, azután is még egy nagyon picit kelni hagyjuk a sütőlemezen, egy nagyon picit beliszteztük a deszkát, elkezdjük kinyújtani, nézzétek meg, gyönyörű szép, még kong is a tészta,
és lassan jöhet a töltögetés. Itt ugye az a lényeg, próbáljátok meg majd egy nagyon picit sarkosra nyújtani. Ez azt jelenti, és nézzétek meg, milyen jó kis hólyagos a tészta, hogy azt jelenti, hogy nagyon szépen föl tudjuk majd tekerni a tésztát. Na most akinek ez nem sikerül, annak majd mutatok egy kis trükköt, tehát kézzel is lehet egy nagyon picit rásegíteni. Nyújtjuk, azonnal itt vagyunk, és már kenem is föl a jóságos kis vanília krémet, vanília pudingot a tésztára. Meg is vagyunk a tésztával. Ki is alakult itt nagyjából egy téglalap, nézzétek meg, csodálatos az állaga, megvan az a 2-3 mm, én tovább nem is fogok menni, ugye itt a sarkaira kitérve nem egy receptben mutattam, alá lehet nyúlni, egy nagyon picit meg lehet húzni, nagyon kellemes, lágy és dolgozható a tészta, nagyon fontos, és ugye nézzétek meg, alá van lisztezve, tehát nem fog oda tapadni, ez is nagyon fontos, és használjátok bátran ezt a rétes lisztet, daráslisztet, hozzá fog segíteni benneteket is a kiváló végeredményhez. Jöhet a krém, jöhet a puding, nézzétek meg, csodálatos, remegős az egész, nagyon kellemes. Elkezdem most fölhordani, körülbelül idáig hordom föl, ugye majd egyfolytában görgetem a tésztát, azt is megmutatom nektek. Na most, ha egy nagyon pici, itt marad az edénybe, majd megpróbálom úgy beosztani, és megmutatni nektek, hogy mi a szabályos, tehát az se jó, ha nagyon telerakjátok, hisz kitoljátok a krémet akkor, de hát mindjárt mutatom nektek, hogy mennyit tettem, és esetleg mennyi maradt az edénybe. El is készültünk a felhordással, és mutatom nektek konkrétan mennyi maradt a vokba, ennyi, ezt egy pohárba ki fogom tenni, és mondjuk majd, amikor tálalunk, egy puding gyanánt oda tesszük, hiszen ebből, ha teljesen kihűl a hűtőbe, akkor puding lesz. Jöhet a csévélés, ugye látjátok, ezt a kis szakaszt meghagytam, lehet, hogy még egy picivel többet is kellett volna, majd mindjárt meglátjuk. Lényeg a lényeg, úgy, mint a többi csigánál, elkezdem behajtani, és nagyon óvatosan elkezdjük föltekelni. Ugye itt lehet, hogy a mancsótok egy nagyon picit pudingos lesz, nem kell vele foglalkozni. Éppen óvatosan, és hangsúlyozom, nem szorosan görgetem magam előtt, és nézzétek, a krémet tolja is maga előtt ki. Tehát ez nem lesz egy olyan feszes csiga, mint egy kakaós csiga, egy pizzás csiga, és sorolhatnám. Itt az oldalait rá lehet húzni egy nagyon picit, hogy egyformán érkezzen. Itt is megteszem ezt. Tökéletes, és megyünk is tovább. És mindjárt meg is van a szokásos kis kígyónk. Tökéletes, látjátok, nagyon szép ruganyos a tészta, nem szakad. Na, még egy fordulás, egy hirtelen fordítás, kezit csókolom. Nézzétek meg, csiga, biga, gyere ki, ennyi volt az egész. Hozok egy nagyon-nagyon pici lisztet, csak hogy egy formázást tudjak adni neki. Hozok egy éles kést, és azonnal el is kezdem fölvágni. Látjátok, itt van a sütőtepsi, mehet rá, és innentől kezdve már csak egy jóféle kenés van hátra, aztán dobjuk a sütőbe. Mutatom nektek, és ezt fogjátok kapni, látjátok, benne a gyönyörű szép krém, nem kell megijedni, ez így gyönyörűen meg fog sülni, és majd meglátjátok, hogy milyen csodálatos lesz. Miután fölvágtam az összeset, egy darab felvert tojással megkenjük, és míg melegszik a sütő, csak annyi ideig fog kelni a tészta. Nagyon gyorsan fölütöttem egy tojglit, egy pár mozdulattal a manipulátorral el is intéztem, nincs más hátra, mint előre egy kenőtoll, és lényegében úgy ennek a finom pudingos csigának közepét, oldalát meg lehet kenni, tehát nem kell óvatoskodni, ezt pontosan így meg fogom tenni, így szépen végig megyek az összesen, és itt látjátok ebbe a pici kis pohárba, kitettem a maradék krémet. Aki egyébként úgy gondolja, bele is teheti az egészet, csak az számítson rá, hogy hát akkor a tekerésnél is nehéz dolga lesz, és egy jócska adag ki is fog jönni. Tehát én így gondolom, hogy azt nem érdemes már hozzátenni, és láttátok, hogy fölvágtam, pontosan elég bele a krém. A sütőt begyújtottam, 210 fok,
és kb. A 20-22 perc alatt gyönyörű szépen meg fogjuk sütni, ameddig melegszik a sütő, természetesen itt maradnak a közelbe. Amikor bemegy az első tepsi, a másik tepsit viszont egy picit hűvösebb helyre viszem, és félúton hozom visszafele, amikor megsült volna már, vagy pontosabban félúton van az első sütés, tökéletes. Ezt a tojglit egyébként szépen el lehet használni az összes csigára, tehát nem érdemes egy szemet se kiborítani belőle, szépen körbe lehet kenni vele a csигuszokat. Azonnal jövünk és tolom a sütőbe. Mehet is az első kör, vanília pudingos csiga a sütőbe, meglátjátok, egy csodálatos végeredmény lesz, középső polc, 210-220 fok között nyugodtan be lehet tenni, nincs jelentőség ennek a picinek, és meglátjátok, 20-22 perc alatt csodálatosan meg fog sülni. El is készült az első forduló, mutatom nektek, kivesszük, hát káprázatos illatok és káprázatos színek vannak, nézzétek meg, csodálatos lett, hagyjuk egy nagyon picit pihenni, menet közben betolom a következő tepsit, és ugye már csak akkor jövünk vissza, amikor az összes megsült. Na de mutatom nektek, nézzétek meg, annyira csodálatos, vaj, pihe, puha, és még látni, ebből a kezemmel próbálom meg, nézzétek meg itt a puding, vagy ennél éppen még épp, hogy majdnem, hogy fortyog benne, tehát egy vajpuha tartalom, és másnap is számíthattok erre, hiszen a puding folyamatosan puhítja, lágyítja a tésztát. Érkezünk vissza, amikor megsült, és nagyon gyorsan kitálalom nektek. Ebbe a pillanatba be is fejeztem a kicsi porcukkéró szórást, hiszen szükség van rá, pontosabban mi szeretjük, aki gondolja, tegyen rá, aki nem, az hagyja ki. Nem annyira édes ez a sütemény, tehát ezt a pici kis szórást elbírja. Hát megmutatjuk nektek itt a konkrét végeredményt, de hiszen mondjuk láttátok végig egy vaj, puha, nagyon kellemes ízhatású vanília pudingos csigát készítettünk úgy, hogy magát a pudingot is mi gyártottuk le. Látjátok, ebbe a kis üvegtálba kihelyeztem, nagyon kellemesen kihűlt pudingállaga lett, egy pici tejszínhabbal megspicceltem, földíszítettem, akár egy kis gyümölcsöt is bele lehet tenni, és itt nagyon gyorsan kitérek arra, hogy egyébként ezt a süteményt, ezt a vanília pudingos csigát úgy is el tudjátok készíteni, főleg, ha gondoljátok, nyáron egy nagyon pici friss barackot beleaprítva, amikor már kész a puding és összekeverve vele, vagy éppen mostanában télvíz idején barack befőttel is működik, nagyon apróra összevágjátok, miután kész van a puding és hűl a puding, akkor bele lehet keverni, tehát egy ilyen megoldás is van, és ne tovább, van egy túrós megoldás is, akár túrót is bele lehet keverni maga ebbe a vaníliakrémbe, vagy éppen túrót és barackot is, az is fantasztikus. Én most nektek az legegyszerűbb verziót mutattam meg, fogadjátok tőlünk nagyon nagy szeretettel, ha gondoljátok, próbáljátok ki, majd amikor kiírom a receptet, és úgy itt puding és puding között is van különbség, majd kiírok kétféle megoldást a keményítő téren, tehát én most mindegy, hogy mennyivel majd kiírom, nem is ez a lényeg, mennyivel dolgoztam, azt meg lehet növelni, és még pudingosabb állagot lehet elérni. Én szerintem nincsen szükség rá, láttátok, aki egy kicsivel keményebben szereti, az bátran majd növelje meg. Na, mutatom nektek, harapjak, ne harapjak, harapok egyet. Ezt a csodálatos végeredményt, fantasztikus, vajpuha, rugalmas, és mint említettem nektek, másnap, akár harmadnap is ilyen puha, hiszen a benne lévő puding folyamatosan áztatja a tésztát, pontosabban gondoskodik, bocsánat, ezért nem szeretek kóstolni, gondoskodik arról, hogy ne száradjon meg. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, hamarosan ismét jövünk egy finomsággal. Sziasztok!